Ha üdvöket nézőknek, a neve Mendi. Az anyám pedig Szájler. Andy, mi bajod van? Ha lenyeltem a baros üveg dugóját. Kösz, Andy! Üdv mindenkinek! Adriel vagyok! Na megyünk, mi elkésünk az órára. Ciao, Szájler! Akkor délután találkozunk a főtéren. Szevasztok! Hello! Ciao! Jó reggelt! Ma egy egyszerű példát írok fel nektek. Ez egy nagyon egyszerű mólicka példa, nem kell megtanulni, mert minden leolvasható erről az ábráról. Jó napot kívánok! A ma 85 000 lakosú Szombathely kerületét több ezer esztendőn át számos nép lakta. A Kárpát-medence legrégebbi folyamatosan lakott városi rangú települése. Utak találkozásánál az Adriát a Baltikummal összekötő Borostyán körút mellett alapította Claudius császár időszámítások szerint 43-ban Colonia Claudia Salariát, amely az egykori római provincia Pannonia Superior virágzó központjává fejlődött. Közel 2000 éves városunk hírnevét az elmúlt évszázadokban sokan öregítették. A legenda szerint itt kiáltották ki császárnak Septimus Severus, de a kolóniában sokszor megfordult Marcus Aurelius és Konstantinus császár is. Itt született Márton is, aki később Túr püspöke lett, és aki halála után szenté avattak. A város római kori történetét számos lelet idézi. Ennek emlékei még ma is láthatóak a Romkertben és az Ízaumban. Évszázadokon át viszonylag jelentéktelen település, amely mintegy 200 évvel ezelőtt Ciri János, a város első püspöke nagyívű, messzire ható terveinek és város alapító tevékenységének köszönhetően egyszerűen a szellemi élet, a művelődés és a magyar barokk városépítészet egyik kiemelkedő színterévé vált. A székesegyház, a püspöki palota, az egykori líceum, a papi szeminárium alkotja Magyarország egyik legszebb barokk épület együttesét. A város szellemi életének épülésére az országban elsők között a polgárok előtt is megnyitotta kapuit az egyházmegyei könyvtár. Egy évszázaddal később, a múlt század fordulóján a város rohamos fejlődésnek indult. Éheny Gyula polgármester irányításával lerakták a modern város alapjait. A vidéki városok közül itt indult el az első villamos, és a város az elsők között volt a közművesítést és a parkosítást illetően is. Nem véletlenül nyerte el a város a Nyugat királynője nevet. Szombathely a közép-európai kultúra egyik jelentős otthona. Művészeti és tudományos eseményei egyre inkább meghatározzák helyét a Borostyán körút mentén, ahol közel 2000 esztendeje Claudius császár lerakta a fontos római provincia fővárosának alapkövét. Azt hittem, hogy soha nem értek ma ide. Ne félj, nem hagyjuk ki a jó csajok bámulását. Igaz, Adriel? Hé, figyelsz rám! Mit mondtál? Ja, igen, persze. Ezt most halasszuk el, mert késő van. Oké. Halliha! Halló! Andy, aki megteremtette a Force Power filmet, és ezt a filmet is. Szájler, aki nem bírta kitalálni, hogy mi a francot vagyunk ide. Adriel, aki nélkül ez a film nem jöhetett volna létre. Csucsu bácsi, aki nélkül megbukott volna a mutatvány. Jácsi néni. Sokat imad? Bocsánat. Matt Stone és Trey Parker, akik biztosan perelni fognak minket. Force Power. Team, azaz lecsókolvás és fotel. És aki nélkül a film biztos jobban sikerült volna. Jó magam, azaz Ray.